Csanival most megyünk föl a Szentpéter-székesegyház kupolájába. Eddig megtettünk 300 lépcsőfokot, még 250 hátra van. Viszont a kilátás már innen is elég pazar. Bár még csak a háztetők látszódnak. De most jön a csúcsdöntés. Csodálatos mozaikok. Tulajdonképpen ezrével ilyen kis picike, apró kövecskékből vannak mind kirakva. Hihetetlen szép térhatása van. Sajnos a rács miatt nem adja úgy vissza. Inkább örülj, hogy így van ott rács. De gyönyörű. Ez mind-mind külön-külön. Elképesztően szép. És itt vagyunk fönn, az oltárok fölött, a kupolának az aljába, és oda fogunk egészen felsétálni. Hú, azért itt már síp alatt idő. Megálltunk pihenni. Még hátra van egy pár emelet. Hú, de napi kardióedzés. Ez meg volt. Ez az abszolút globális világ itt. Magyar, német, portugál, székely, arab. Neki kiköpi a tüdejét. Igen, egy kis optikai érdekesség, ugye, hogy a kupolának dől a fala, ahogy a csúcsa fele megyünk, és ettől megborul a személyiségünk is egy kicsit, de itt már majdnem ott vagyunk. És akkor hágcsó, kapaszkodni. Itt már nagyon szűk a járat. Igazából ilyen kis 40 centis csiga lépcső. És akkor kiértünk. Wow! Ott az Angyalvár. Ott voltunk tegnap. Angyalvár nem. Ott. Jó, pont előttünk. Onnan néztünk tegnap ide. Szóval ilyen fönn egészen a kupolának, hát nem a csúcsában, de majdnem a csúcsában. És hát előttünk Róma.
Ha jól látom, az ott Irénke néni, de nem biztos. Csani? Van kedved fölmenni oda? Már felmentünk.